Sziasztok, Bianca vagyok, és ez egy kutyás videó lesz. Az én kutyámat úgy hívják, hogy Füles, és ez nem annyira sok mindenről szól, csak egy egyszerű kutyasétáltatásról. És már nem régóta nem is megyünk. Komiba, ha neked is van kutyád, és mi a neve, és Ika, ha tetszik a videó, úgy sem jön egy kocsi. Látjátok? Először nézd a kamerát. Nézd. Baba. Ne a füledet mutasd, nézd ide. Baba. De nincs itt kutyus. Szerintem minek néznek, de mindegy. Így néz ki a kutyának. Nem akar. Mutatni magát. Mindjárt odaérünk az iskolámhoz is. Dobó utcai. Jól menjünk innen. Jön kocsi is. Még egy ott. Nem látjátok. De jön. Olyan kapatik, nem? Úgy jó. És ilyen között, a kumulator. És ez nagy bácsi, aki azért tantolja a babakocsit. Ez nagyon praktikus. Hát ez a bácsika nem tud futni, hogyha jön egy kocsi, nem áll meg és elüti a babakocsistól. Akkor viszi a bácsit is. Logika. Az a bácsi meg én balonnak nézett, hogy videózok ennek közben. Na mindegy, kerülünk még egy kört. Eléggé esteledik. Na persze, merülőben is vagyok. Mindjárt meg is mutatom az iskolámat. Mindjárt ott vagyunk, csak még a fáktot mindjárt látszik. Egyébként lehet, hogy nem mondtam, de komiba írjátok meg, hogy hívják a kutyátokat. És like-a tetszik, vagy ha van kutyád, vagy macskád. Nekem kutyám is van, egy macskám is. Oké, azokat is jönnek. És egyébként ez az iskola. Dobó utca iskola. De rossz látni, hála Istennek szombat van. Jaj, ez a bácsi is így nehéz. Gyertek, adjuk a bácsistél is. Így már nagyobb, aztán a forgalom. Itt égül még egy nagyobb baba. Fussunk egyet. Jaj, kutya. Jó, belőtt kutya. Van egyes. Viszont kutyuszhatunk. Vigyázz ide.
kidöntünk kapukat, falakat. Fasz a felújítás. Hú, de csúnya lett. Ez. Pedig ez a... Milyen utca. Ez a Borbás utca nem szokott ilyen csúnya lenni. Azt. Jó francokat. Érezzétek ezt a büdöset, amit most én néztek, akkor... Fúj. Aztán azt a Borbás utcán ezt szétszették. Azt a... Akár a szirányoknál. A Csúnya bácsiknál. Össze is szedték. Nekem miért építették fel? Vagy magától leomlott. Mindegy. Egyébként nem vagyok olyan iskolaimádó sem. Sem annyira ilyen környezetimádó, gyere baba. Osztott a kucsik, hát érdeklődök. Egyébként már csinálni fogok egy új Facebook oldalat is. És azon is jönnek meg, nem igaz. Ide is bekakadtattunk. Ez seres. És az lesz a nevem, hogy... Mi legyen a nevem? Legyen az oldal neve. Megvan, legyen sima Bianca, mivel hogy az is a nevem. Bianca ilyen kis különleges betűkkel. Meg még valamit oda utána írok. De azt majd a következő videómban meg fogok mondani, hogy mi lesz. Baba, siessünk, mert tényleg lesz így kapcsolat, és nem tudom feltenni vissza a videót a YouTube-ra. Gyere. Gyere, így ott vagyunk fáradva. Inkább nem mondtam meg az utcán. Gyere. Igen, nem pisülünk le mindent. Fussunk még. Jó, vissza, hát ott vagyunk a keroncokháznál. Egyébként ismerjetek be szerintem a Dominó cukrászdába. Van neki Facebookon olyan oldala, Dominó cukrászda szerintem. Meg is mutatom a telefonszámát. Baba, gyere! Itt van a műkocsikon, rajta van. Telefonszámot is nyugodtan leírhatják. Van bele szép. Dominó. Cukrászda. Jók nem láthatják. Igen, belőle, mert itt is egy kicsit felújítást van, de menjünk. Itt is rajta van. Szöget Borbási, Mamutca saroktel 06 30 836 6466. Inkább megyünk. De az miért még nem mutattam meg. Vécéködik egy bácsi. Azt hiszem, a bekapcsoltak ezeket a villany, nem tudom miket. Menjünk valami. De vagy, előttünk egy bácsi. Ne fosson, mert ő is meg fog nézni. Teged meg milyen zsebkutyád van? Zsebkutyád. Álmodban. Ennyi volt a videó.
Sziasztok!